Your leaders have asked us to speak on spiritual mapping. A vezetőitek arra kértek, hogy beszéljek a szellemi feltérképezésről. This is something that the church really needs to know. Ez egy olyan téma, amire az egyháznak komolyan szüksége van. And I heard that the DVD called Transformation was also translated into Hungarian. Is that right? És hallottam, hogy az átalakulások videó magyarra is le lett fordítva. And so, it's been a number of years now that God has been teaching the church how to transform your nation. Most már jó néhány év eltelt azóta, hogy Isten tanítja az egyházát arra, hogyan alakítsuk át a nemzetünket. Now the leaders who made the DVD of Transformation came to South Africa, Cape Town. Azok a vezetők, akik az átalakulások DVD-t készítették, eljöttek Fokvárosba, Dél-Afrikába. And we learned a lot. És sokat tanultunk. And we've been doing a lot of work in South Africa. És Dél-Afrikában már sok ideje munkálkodunk ezen a területen. Hallelujah, we've got action. Hallelujah, látjuk a action. Okay, so are we going to be following, are we going to be following the slides there? All right. Okay, so it's not going to work here. Ezen nem fog. Sorry, just that here. one. Yeah, okay, can everybody see there? Mindenki lát, mindenki arra néz. All right. I'm just going to share a very exciting story with you. Először hadd osszak meg egy nagyon izgalmas történetet. About transformation and mapping. Az átalakulásról és a feltérképezésről. In Cape Town we have very difficult circumstances. Fokvárosban nagyon-nagyon nehezek a körülmények. You know, when you want to see transformation, you have to study the history. Amikor látni akarsz átalakulást, akkor a történelmét kell az adott helynek tanulmányoznod. It was very interesting that I've been in the ministry for 30 years. Most már 30 éve vagyok a szolgálatban. And I was teaching generational curses my whole life. That's the calling God put on my life. És egész életemet azzal töltöttem, hogy tanítottam a generációs átkokról. Ez az egyik elhívása Istennek az én életemen. Helping people to come free. Hogy segíteni az embereknek, hogy megszabaduljanak. So that they can fulfill their calling and purpose and destiny. Hogy betölthessék az elhívásukat. And so we would tell the people, you have to look at your history. Úgyhogy gyakran mondtuk az embereknek, hogy nézzétek meg az életetek történelmét. You have to study what happened with your forefathers. Fontos tanulmányozni, mi történt az apáitokkal, az elődeitekkel. Was there any bloodshed like murder or abortions in the bloodline? Volt bármiféle vérontás, például gyilkosság vagy abortusz a generációs vonalodon? Or suicide? Vagy öngyilkosság? Any form of bloodletting? Volt bármiféle olyan tett, ami által vér lett kiontva? We would ask them these questions. Kérdeztünk emberektől ilyen kérdéseket. And we have a special checklist that we make them go through. És van egy kifejezetten speciális listánk, amin át kell, hogy menjenek, és kipipálni a dolgokat. To ask, were your forefathers into witchcraft? Van olyan kérdés rajta például, hogy az elődeit közül volt-e bárki boszorkányságban? What of your family, what have they done? Mit tettek? And then, there was such resistance. És nagyon nagy volt az ellenállás. And the people will say, why do I have to look at my history? És sokan úgy reagáltak, hogy jaj, most miért kell a történelmet bolygatni, miért kell ezt nézegetni? Because when I came to Jesus, he took everything away. Hát hiszen amikor megtértem, Jézus nem vett mindent el. So I don't need to go back to my history. Nem kell a történelmet nézegetnem. So there was a lot of opposition. Nagyon-nagyon sok ellenállás volt ezen a téren. But do you have a dog here in Hungary called a bull terrier? Van olyan kutya Magyarországon, amit úgy hívnak, hogy bull terrier. Okay, when he bites, he doesn't let go. Ha ez a kutya harap, akkor nem enged el. Now God made me like a spiritual bull terrier. Isten ilyen bull terrierré alkotott engem. Because I knew
the truth. Mert tudtam, hogy az igazságot látom, és nálam van az igazság. And I would not let go of this truth. És ezt az igazságot nem vagyok hajlandó And elengedni. even if they hit me on the head with sticks, I still held on. It is true. És még hogyha botokkal ütötték volna a fejemet, akkor is kapaszkodtam volna az igazságba. And I sat at the feet of Derek Prince. I'm sure you all know Derek Prince. Biztos, hogy mind hallottatok Derek Prince-ről, ültem a lábainál. And I learned a lot from this general in God's army. És sokat tanultam Istennek ettől a hadnagyától. And so the persecution just on the bloodline, personal bloodline was huge. Persecution on personal bloodline, cleaning up your own history. Úgyhogy ezen a területen, ezen a személyes vérvonal kitisztításának a területén nagyon nagy volt az ellenállás. It was really tough. Nagyon nehéz volt. But we stood. De megálltunk. And then transformation DVDs came. És aztán érkeztek az átalakulások DVD sorozat. And they started to see, but these people are studying the history of cities. És elkezdték az embereink is látni, hogy hát lehet városok történelmét is tanulmányozni. They were looking at the history of nations. Lehet nemzetek történelmét is tanulmányozni. And they were doing spiritual mapping. Sőt, lehet szellemi feltérképezést is csinálni. And then they started to think, but this is what Amanda has been telling us for years. Hát valami ilyesmit mondott nekünk Amanda is, nem gondolták magukban. And there were pastors that came to ask forgiveness. És aztán voltak pásztorok, akik eljöttek bocsánatot kérni. They said, we're sorry, we did not understand. Mondták, hogy bocsánat, nem értettük még akkor. We did not know how the spiritual mapping works. Nem tudtuk, hogyan működik a szellemi feltérképezés. So I want to encourage you. Szeretnélek bátorítani. If you have never done your own spiritual mapping, hogyha a saját szellemi feltérképezésedet még soha nem tetted meg, it's very important that you do. Nagyon-nagyon fontos, hogy megteszed. And I believe that Peter Horobin from LL Ministries has been here. Tudom, hogy Peter Horobin is, az LL Ministries vezetője járt itt. I know his ministry. Ismerem a szolgálatát. And they have an office in South Africa. Van Dél-Afrikában is egy irodájuk. And we work together as ministries. És dolgozunk együtt, mint missziók. So I want to just make sure that everybody has filled in a personal checklist. Has filled in and worked through. Szeretném mindenféleképpen javasolni, hogy mindannyian egy ilyen személyes listát pipáljatok végig. Because you see, you cannot be trained as a soldier to pray for your country if you haven't cleaned your own history. Mert nem lehetsz kiképezve arra, hogy a nemzetedért imádkozz, hogyha a saját történelmedet nem tisztítottad ki. We have heard of so many churches and prayer groups. Rengeteg gyülekezetről és imacsoportról hallottunk, that have not cleaned up their own history. Akik nem takarították ki a saját házuk táját, a saját történelmüket. And they went to war against the principalities over cities. És neki mentek imaharcban a városoknak a hatalmasságainak. And they were destroyed. És el lettek pusztítva. The marriages broke. Házasságok mentek tönkre. There were deaths. Some people died. Voltak emberek, akik meghaltak. And then people pulled back from spiritual warfare. They were afraid. És akkor az emberek egy pillanatra meghátráltak, megfélemlettek az egész szellemi harctól. And so we need to understand in God's army there is an order. Nagyon fontos megértenünk, hogy Isten hadseregében van egy rend. You see, when you go to war, amikor háborúba mész, there's, you understand how an army works? Nagyjából értitek, hogy működik egy hadsereg, ugye? You stand at attention. Álltok, vigyázban. And then the general comes and he does inspection. Aztán jön a hadnagy, végigmegy a soron, ellenőrzi az embereket. And he checks you if you are a good soldier. És leellenőrzi, hogy jó katona vagy-e. And so in the spiritual army of the Lord the same happens. Isten szellemi hadseregében ugyanez megtörténik. We have the general Jesus that is ahead of the army.
Jézus a mi hadnagyunk, ő a hadsereg vezére. But you see, the inspection comes. Jön az ellenőrzés. And the devil comes also to inspect. És jön az ördög is, hogy leellenőrizzen. And he comes to check, is there anything in you that belongs to him? És jön az ördög leellenőrizni, hogy van-e benned bármi, ami hozzá tartozik. I learned this in the Bible. Ezt megtanultam már a Bibliából. Just before Jesus went to the cross, Közvetlen azelőtt, hogy Jézus a keresztre ment volna, Satan came to do inspection. eljött a sátán, hogy leellenőrizze. You can read John 14. Olvassátok el a János 14-et. And you will see the last few verses Az of utolsó John pár 14, vers a 14. fejezetben. where the devil comes to do inspection. Jön az ördög ellenőrizni. And it's like Jesus opens his coat. Kicsit olyan, mintha Jézus kinyitná a kabátját, And he says, the enemy has come to see, is there anything in me that belongs to him? és azt írja az ige, hogy jött az ellenség, hogy megnézze, van-e bennem bármilyen. And then Jesus says, És ezt mondja Jézus, he could find no such thing. azt mondja Jézus, nem talált bennem semmit. Hallelujah. Halleluja. And that is why he could go to the cross. És ezért tudott a keresztre menni, And he could die for us. és meghalni értünk. So if Satan did inspection on Jesus, Úgyhogy ha sátán Jézust leellenőrizte, then we will also be inspected. akkor biztos, hogy minket is le fog ellenőrizni. And you need to make very sure És biztosra kell mennie 100%-ig, that there's nothing in you that belongs to the devil. hogy semmi nincsen benned, ami az ördöghöz tartozik. Okay, is that all right for everybody? Ez érthető, mindenki egyetért vele. All right. So, you know, last year, let me tell you the dynamic story about Cape Town. Hadd meséljek egy nagyon dinamikus történetet Fokvárosról. Every city has got a foundation. Minden városnak van egy alapja. All right? We're going to look at some scriptures. God tells us that even Abraham, there is a foundation when you build a city. Isten megmondta Ábrahámon keresztül is, hogy van minden városnak egy alapja, ha építesz. Now the foundation of Cape Town was laid by a man called Cecil John Rhodes from England. Fokváros alapját egy Cecil John Rhodes nevezetű ember építette, Angliából származott. He was sent by the Queen. A királynő küldte el. And he was sent to come and get all the diamonds and the gold and the riches of the country. És azért jött, hogy elvigye az összes gyémántot, aranyat, ami az országban volt. Now, Cecil John Rhodes was a homosexual. Ez a Cecil John Rhodes nevezetű illető, ez homoszexuális volt. Cape Town today is called the gay capital of South Africa. És manapság, nem tudom, tudtátok-e, de Fokvárost úgy hívják, az is az egyik beceneve, hogy Dél-Afrika homoszexuális fővárosa. Why? Vajon miért? Because the man who laid the foundation was unclean. Azért, mert az alapot építő ember tisztátalan volt. So that is why we need to study who laid the foundations. Pontosan ezért kell tanulmányoznunk, hogy ki volt az, milyen illető volt az, aki az alapokat letette. We also have a lot of gangsters in Cape Town. Nagyon nagy a bűnözés is, gangsterek vannak mindenfelé. Where mindenfelé. the different gangs would fight against each other and there would be a lot of blood. Különféle bandák harcolnak egymás ellen, és nagyon sok vérontás van. We are also known as not only Cape Town, but Rape Town. Úgy is mi ismernek minket, hogy nem csak Fokváros, hanem úgy szokták becézni a városunkat, hogy szexuális erőszakváros. Can you see the foundations? Látjátok az alapjait ennek az a városnak, és hogy ez mit okozott? So there was a certain area called Crossroads in Cape Town. Van Fokvárosban egy olyan hely, amit úgy hívnak, hogy útkereszteződés. And a pastor came to see me last year. Múlt évben eljött egy pásztor meglátogatni. He said, Amanda, we've been trying to reach out to this area called Crossroads.
És elmondta nekem, hogy Amanda, már egy jó ideje próbálunk szolgálni azon a területen élő emberek felé, amit úgy hívnak, hogy útkereszteződés. It is one of the worst violent areas in the nation. A nemzetben ez az egyik legrosszabb terület, ami a bűntényt illeti. You do not go there when it's dark. You just don't go near there. Közelébe sem mész, ha sötét van. And so he said, Amanda, we're not getting anywhere. Mondta nekem, hogy Amanda, egyszerűen semmire nem jutunk azon a területen, hogy ott gyülekezetet plántáljunk. Won't you help us? Segíts nekünk. So I said, tell me the history. Kértem, meséljen egy kicsit a történelméről a helynek. The history was that in apartheid, in the years of apartheid, az apartheid idején, erre van magyar szó, bocsánat. A fajgyűlölet idején, annak idején, the police would shoot at the people in Crossroads and they would die. A rendőrség nagyon sok emberrel lőtt, és az emberek meghaltak. So there's blood. Tehát akkor rögtön eszembe jutott, hogy oké, akkor vérontás. And what happened was they are our public transport is taxis. A mi tömegközlekedésünk Dél-Afrikában taxikból áll főleg. But it's a minibus. De ez ilyen minibusz jellegű taxi. And they pile them in. Many. It's supposed to only take 10, but 30 get in. Hivatalosan 10 ember ülhet benne, de van olyan, hogy 30-at is belezsúfolnak. And a lot of them are not roadworthy. És nagyon sok olyan autó is van, aminek nem is szabadna az út közelébe mennie. So when the brakes fail, úgyhogy amikor a fék eltörik, vagy nem működik, they take cardboard, yes, to try and make a brake pad. Akkor, tehát, hogy amikor letörik a fékpedál, akkor egyszerűen fognak egy kartondarabot, és azt teszik a helyére. Okay, so the taxis are not very safe. Tehát nem nagyon biztonságosak ezek a taxik. But it is a strong, powerful mafia industry in Cape Town. És nagyon-nagyon erőteljes a maffia ott Fokvárosban. And there were two big taxi groups. És volt 2 nagy ilyen taxi banda. And they would fight and kill each other. És rendszeresen harcoltak és ölték egymást. So do you know what God does? Szóval mit tesz Isten? God saves the leader of this group and the leader of this group. Isten megváltja az egyik banda vezetőjét és a másik banda vezetőjét. And we start doing meetings in Crossroads. És elkezdtünk alkalmakat tartani ott az útkereszteződés területen. And I get an old minister that used to be in the apartheid, the head of the police. I got him to come, yeah. És felvettük a kapcsolatot egy olyan vezetővel, aki annó még a fajgyűlölet idején az egyik vezetője volt a rendőrségnek. And he said that he was coming to say he's sorry for what happened in the history. És elmondta, hogy szeretne jönni, hogy bocsánatot kérjen azért, ami régen történt. So we had a meeting. Úgyhogy volt egy ilyen alkalmunk. And this old man, he's an old man today, that was the minister of the police. És ez az ember, aki ma már nagyon idős ember, aki annó a rendőrség feje volt. He knelt down. Letérdelt. And he washed the feet of these taxi leaders. És megmosta a taxi vezetők lábait. And he said, I am so sorry. És azt mondta, hogy nagyon-nagyon sajnálom. I made the laws that cause so much death. Én voltam az, aki azokat a törvényeket beiktatta, amik annyi halált okoztak. Please forgive me. Bocsássatok meg nekem. It was so powerful. Rendkívül erőteljes alkalom volt. And then these taxi leaders said, és ezek a taxi gangstervezetők, they said, please, can you arrange a stadium full of people? Azt kérték, hogy segítsetek nekünk megszervezni, hogy egy egész stadionnyi ember. We want to ask forgiveness for the whole city for what we've done. Egy egész stadionnyi ember összejöhessen, és bocsánatot kérhessünk nyilvánosan azért, amit tettünk. We cannot sleep at night. Mert éjszaka már nem tudunk aludni. We are so guilty. Annyira nagy a bűntudat rajtunk. And so we arranged the stadium on the 21st of March this year. Úgyhogy idén, március 21-én volt egy nagy stadion rendezvényünk.
And again we got the old minister to come. Megint eljött ez az idős vezető. And it was powerful. És nagyon erőteljes volt. And there has come peace between the taxi groups for the first time in all the history. És a történelem során először végre békesség van a taxi bandák között. Amen. And so Amen. what we now understand, úgyhogy amit ebből megértettünk, we have to make a study of the history of a country, of a city, of an area. Rendkívül fontos, hogy tanulmányozzunk egy várost, egy országot, egy nemzetet, egy területet. All right, I want to just lay some principles down about spiritual mapping. Szeretnék először is a szellemi feltérképezésről egy-két alapelvet lefektetni. You see, knowing our history tells us where do we come from. Ha tudod, mi a történelmed, tudod, hogy honnan jössz. We also see why we are here and why are we here now in this time that God has placed us upon the earth in your nation. És ha tudod, hogy honnan jöttél, akkor azt is megtudod, hogy miért vagy ma itt, pont ebben a történelmi időszakban. And studying your history will also determine where you are going. És ha tudod, hogy mi a történelmed, vagy ha tanulmányozod azt, akkor azt is tudni fogod, hogy merre tartasz. So, just like South Africa that has a very sad history. Pont úgy, mint Dél-Afrikában, aminek nagyon szomorú a története. So Hungary has a very sad history. Ugyanúgy Magyarországnak is van egy szomorú története. So there are personal things of personal family that come upon us. Vannak a saját történelmünk, tehát a saját családunknak a történelme. But there's also a whole national bondage that comes upon a nation. De ugyanúgy van egy nemzeti kötelék is, ami befolyásol minket, és az egész nemzetet. We've been working for many years in Germany. Németországban sok éve dolgozunk. You see, the history of Germany and South Africa are very closely linked. Tudjátok, Németország és Dél-Afrika történelme nagyon-nagyon összefügg, össze van kötve. Because the spirit of apartheid Mert a fajgyűlölet időszakának a szellemisége came from the Nazis. A náciktól ered. Where this whole thing of pride, we are better than the other people. Ennek az egésznek a szellemisége, hogy büszke vagyok, jobb vagyok, mint egy más faj. We are the chosen ones. Mi vagyunk a választott emberek. And the laws were made to keep the other people with lower education. És voltak a nemzetünknek olyan törvényei, hogy azt a bizonyos népet, akik el voltak ítélve faji tekintetben, azoknak például az oktatása be volt korlátozva. And we know the history of Germany. És tudjuk Németország történelmét mindannyian. And so we have written a prayer to help people come free from the whole Nazi mindset. Írtunk egy imát is, ami segít az embereknek ettől az egész náci gondolkodásmódtól megszabadulni. There is also one for the mindset of communism. Írtunk egy olyat is, ami a kommunista gondolkodásmódtól való szabadsághoz vezet. Because it puts a bondage, it's called a stronghold in the Bible over the minds of the people. A Biblia ezt úgy hívja, hogy ilyen elmebeli erősségek, hatalmasságok, amik az ember elméjét lekötik. And it holds people in bondage. És az embereket ez megköti. And it makes you feel like a second-class citizen. És ettől gyakran másodrangú állampolgárnak érzi magát az ember. That you're just not good enough. Azt érezteti veled, hogy nem vagy elég jó. And so the whole thing was so ungodly. Ez az egész annyira istentelen volt. And we need to deal with those things of the past. És fontos, hogy a múltnak ezeket a dolgait lerendezzük. You see, Jesus never put people in chains. Jézus soha nem tett senkit sem láncokba. He set people free. Ő azért jött, hogy mindenkit megszabadítson. That's his heart. Ez az ő szíve. For every one of us. Mindannyiunknak. And so I really want to encourage you to, if you haven't studied your own history, that you will do that. Úgyhogy nagyon szeretnélek bátorítani arra, hogy tanulmányozd a történelmedet, ha még nem tetted meg.